Megjött már a német? Még nem, Elgápol. De sok ajándékot kapsz a születésnapodra. A német hozza az egyetlen igazi ajándékot. A puskákat! A puskákat! Hogy El Gápó nevét megismerjék az egész világon. Meg fog jönni, Gápó. De biztosan tetszeni fog a többi ajándék is. És óriási fazekakat tettünk a tűzre. Mindegyik tele van meglepetésekkel. Sok fazekat? Ha persze, sokat. Azt akarod ezzel mondani, hogy dúskálok a fazekakban? Mit csinálsz? Dúskálok. Hát persze, hogy ne dúskálnál. Hefe, mi az, hogy dúskálni? Miért, Gápó? Mert azt mondtad, hogy én dúskálok. Én pedig szeretném tudni, hogy te tudod-e, mi az, hogy dúskálni. Mert nagyon remélem, hogy senki sem mondja nekem, hogy én dúskálok. És aztán kiderül, hogy aki mondja, annak fogalma sincs róla, mit jelent az, hogy én dúskálok.